Sziasztok! Sziasztok! Ő is köszönt, hallottátok? Szóval újra itt vagyunk a Sims 3-as sorozattal, te meg ne játsz, a szék nem erre van, nagyon ez nem is szép, tök mindegy, csak gyere már, ugye? Na, ne nyavajog, csak gyere. Szóval a házat végül is úgy gondoltuk, hogy meghagyjuk. Na jó, nem rizsázok tovább, tudjátok miért. Szóval átadom a szót Annának. Bekedves. Ugye? Ezt kidobom. Nem mondtad még le az újságos? Bocs. Tök elfoglalt szín vagyok. Szín? What? Nagyon nem találom kukát. Jézusom, mennyire béna ne legyél már. De nem tudom egyszerre megfogni azt az újságot, már találom kukát. Nagy kunst. Milyen kocsijuk van ezeknek? Hát olyan régi módi. Gyönyörű. Minek van emellett a garázsom? Honnan tudjam? Na, mindegy. Szóval, hát most igazából mindenki alszik, szóval megvárhatnánk azt, amíg valaki fölkel, szóval visszatérünk, amint valaki fölébredt. Szóval itt meg is állítjuk a videót, mint már mondtam, és most megállítjuk. Na, visszatértünk, miért ide jöttem? Visszatértünk, és Fölkelt Agatha, meg Leila, meg ennyi. meg ennyi, gratulálok. Jó, na én is Tényleg? fáradt vagyok. Jaj, már emlékszem, nem, tényleg nem emlékszem. Kinek van, azt hiszem Leilával talán ezt akartuk csinálni, hogy folytassa. Na. Dobja el a képet. Ő festett. Ups. Kicsit elcsúszott. Mindegy. Visszaállítottuk, szóval te mész gyakorolni a festést, te pedig mész... Miért nyomom meg mindig ezt az átkozott embetűt? Szóval te pedig mész ápolni a gyönyörű kertedet, mármint ha lehetne. De este, úgy 5-től lehet csak. Igen. Ja, de azt annyira bírom, hogy így, érted, meglocsolod egyik nap a virágodat, a másik napra meddig megrohad. Ja. És érted? Várjunk csak. Na mindegy. Érted? És basszus, egy nagyobb kertnél, például az egyik családomban volt, hogy természetesen kóddal, de minden gyümölcsöd, növény, gombát, meg ilyeneket megszereztem. És hallod, az egész napomat ott kellett kertészkednem. Igaz, hogy eljutottam pár nap alatt a 9-es szintre, de azért az állapot már kicsit... Ja, te még alszol. Te volt kórus. Inkább lila. Itt van a konyhánk, ez egy gyönyörű viktoriánus. Dehogy. De. Ez viktoriánus. Nem hiszem. Azt dob már ki azt. Menj arrébb. Bocs. Te is felöltözhetnél. Nagyon jó ez a névválasztás. Milyen névválasztás? Elvisz és kokény. Ja, igen, Elvis kökény. De ezt már mondtuk, miért lett Elvis. Te ne zenét hallgass, mert neked nem az a dolgot. Neked el kell érned a varázslás egy bizonyos szintjét. De már lefogyott az energiája majdnem. Azt kitérlek el. Várjunk csak. Kell játszani a varázslattal. Jó, de azzal nem visszük fel annyira. Oké. Csak mire volt jó. Valamit megnéztem, amit te nem érthetsz. Semmi. Látod már, hol van? Mindjárt fejlődik.
Oké. Most komoly. De mély hangja van. Hoppá. Kicsit fajdosik a játék. Fagydosik. Ennél szebben nem tudtad volna kifejezni. Igen, a magyar nyelv. Fagydosik. Mindjárt elfolysz. Na, egy kicsit átadom neked is. Bár most nagyon jár, tudom. Úgy őszintén. Mindegy, érted? Tudod, a szándék, Na jó, a szándék visszatérünk, hogyha... Na, végre! Mi van? Rosszul. Visszatelesültem? Aha, és szerencsétlen lett. Ó, szegényke, akkor A mai nap nem lett a szerencsenapja, nem számított túl sok jóra. Húha, ezzel a olyan Veszélyesen alacsony tök varázserő. mindegy, csak csinálj újra a szerencsehozó bővájt. Már hova? Hát már mindjárt lefordulom. Az mindegy, tűrőképesség Milyen határáig lassú a csinálj. géped, hallom? Bocs, nem mintha a tiéd ilyenkor gyorsabb lenne. Nem lenném gyorsabb. Bocs, akkor legközelebb nálad csinálunk egy családot, és nálad fogjuk megcsinálni a videót. Boldog vagy? Nagyon boldog. Azért. Nem Na. szeretek áldozatokat hozni, érted? Csak vicceltem, nyugodjon meg. Tündérház. Ilyen gyilkosan nem kéne járni. Miért van ennyi pénzük? Hát tudod, kiköltöztettük a családot, eladtuk a sok bút. Ja nem adtuk el a sok bútot. Ne röhögjél, mert a lustaságod miatt lett az, ami... Második szintre fejlesztette tűzgolyó és fagyvarázslat. Az jó. Na, Agatha, már lemerült. Jó, megvárjuk. Galádot olvasson. Na jó, te is egyél valamit. Ja, mielőtt még én nem tudom. Kitölkötő bocsánatot. Mindegy. Mondjuk egyen ilyet Goffrey, és majd ürítsem. What the fuck? Több ebben a 7 percben semmit nem csináltunk. Hát ez kit érdekel, csinálunk még egy másik részt, amiben nem csinálunk semmit. Na, Minek alszik még? már fáradt és lusta, és... De nem, hát már hát... Na jó, Tök hol fényre vagyok. Akkor miért nem mész ki az udvarra? Nézd már nektek, hogy milyen holdfázisban van. Ez egy holdfázis. Ott van a napocska mellett. Ja, új hold. nap, fényes nap. Azért miért állítottam? Honnan tudjam, nem én kezelem most a gépet. Azt mondja, de menjék eltészkedni. Ja, nem lehet. Ja, de már 5 óra van. És már rohadnak a növények. Nem tudom meg a növényt. Ezt az eredeti szókincset, mint ha csak valakit látték matekórán. Nem is egy osztályba járunk már. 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 Kus. Sajnos. Mindegy. A nyár most mire van? Majd mondok valamit. Jó, majd mondasz valamit mikor, addigra már elfelejted, ahogy ismerlek. Nem igaz. De hogy Na, gyorsan. látod, már is témát látottál ezek szerint elfelejtetted. Ezek nagyon éhesek. Akkor etted meg őket. Jó, na. Kegyetlen mészáros, meg akarod ölni őket. A vámpírok meg Goffrey-t? Vagy Nem. csak plazmás törtek? Inkább plazmás szörtöt ad neki, mert az jobban felviszi a És- táplálkozású bújséget, szomjúság, vagy tudom is én mit van. Azt fülödjen meg. Na, de nem a lámpa. A lámpa? Nem. Ja, de! Na jó, ennyi fért a mai részben. Hát csak hogy nézem. És tényleg igaza van. De nyugodjatok meg, még drukkolunk egy unalmas, de nagyon unalmas részt. Sziasztok!